Hát igen, régen készült utoljára Szabinás videó. Ami azt illeti, rengetegszer elköltözött, de erre ő maga is megmondja a választ. Mindig egy ilyen hülye állat voltam, egy ilyen nagyon őszinte, nagyon sokat hazudtam az életembe. Az úrnő öngyilkos lett, és eltűnt 2 hétre. Na várjunk csak! Köszöntök mindenkit, ez a videó egy ilyen Aufklärung videó lesz, hogy mi történt velem, hol voltam az elmúlt 2 hétben. Valahogy belekezdek, aztán majd lesz. Először is azokhoz szólok, akik engem szeretnek. Tudjátok nagyon jól, hogy milyen vagyok. Aki ismer engem, az tudja nagyon jól, hogy milyen vagyok, milyen nem vagyok. Ezt, mert hogy mindig hazudsz. Persze, mindenről hazudtam. Vasárnap beszedte a gyógyszereit túladagolva. Beszedte? Kiköpte? De ez még hagyján. Vasárnap live-olta, hogy megöli magát, szerencsétlen nézői aggódtak érte. Sőt, bevallom picit én is, mert egyáltalán nem kívánom, hogy megölje magát, de amit csinál a nézőivel az undorító. Szerdára már új csatornát csinált, behazudja, hogy 2 hétre eltűnt. A csatornáját szétjelentették, így tiltva van, ezért csinált új csatornát. Nem vehetik el, nem vagy bűnöző. Tehát a pszichiátriáról bármikor kimehetsz. Ha te dolgod, alá kell írnod, hogy saját felelősségre hazamész, és ennyi. Én pár nap után haza is jöttem, ugyanis én mondtam, hogy ez nekem nem fogja megoldani a problémát, hogy én ott a naponta fekszem, meg kapom a drogokat, a gyógyszereket, mert attól még ezek a szennyek ugyanúgy jelen vannak. Ez akkor oldana meg a problémát, hogyha ezeket lecsuknák, vagy olyan pénzbüntetést kapnának, vagy megdöglenének. És akkor mondta nekem a pszichiáterem, hogy a Szabina maga öngyilkos akart lenni. És ezt a jogszabályt ő ennek utána nézett, hogy az internetes zaklatás, az internetes cybermobbing, bullying, az sajnos csak 2 évig tartó szabadságvesztés, nagyon kevés, amit én elviseltem, ezért nagyon kevés lenne a büntetés ezeknek a szemeteknek, de itt jön a de. Haláli jó lépés volt, hogy én ki akartam magam nyírni, ugyanis a jogszabály azt is előírja, mihelyt te öngyilkos leszel és meghalsz, vagy nem halsz meg, de csak megkíséred az öngyilkosságot, innentől dupla annyi a büntetés azoknak, akiket remélem, hogy egyszer mindegyiket bekaszniznak. Tehát nekem ez a legjobb döntésem volt, hogy kiakadtam és kinyírtam magam. Ez igen, Szabi. Tehát nem csak egy jó reklámfogás volt. Na de várjunk. Nagyon örülök neki. Ez volt a célom. Nos, kedves rajongóim, innentől kezdve átkapcsolunk hardcore-ba, és nagyon szeretném, ha ezt a videót föltennék a napi szarra. Ugyanis ők is köcsögök föltették azt a videót, amikor fölvágtam az ereimet. Ez csak PR volt. Reklám. Nem gondoljátok komolyan, hogy olyan hülye vagyok, hogy fölvagdossam. Miért is tenném? Megszakítjuk adásunkat. Szabina egy 17 éves fiatalról birtokolt meztelen fotókat, románca is volt, majd live-ában megfenyegették. Mónikáim, maradjatok velünk, mert upca-upca-upcacári bizonyítékokat is hoztunk. Szerelmes vagyok egy fiatal srácba, és ezt nem kéne. Fiatal ficsúr, az új kiszemelt? Igen, nagyon fiatal. Nagyon fiatal. Mennyire fiatal? Linda, erre nem válaszolok. FBI, open up! Fölteszem az aktfotóit az internetre, várjál, csak megvan még a fasza, elküldte. Megmutassam, itt van. Ki az olyan? Nem is láttam, hol fenyeget. Hát mindjárt megmutatom neki itt a farkát, ha nagyon fenyeget. Hát buta gyerek, hát mit képzel ez magáról? Kis herceg még herceg se. Beképzett meleg csíra, mert ő azt mondja, hogy hetero, de én ránézek és megmondom, hogy kajakra meleg. Még délután kirakta sztoriba. Írtam neki a képe, hogy mit képzel. Jó tetted. Én kitiltottam mindenhonnan. 17 éves, az úgy van fönn, itt. Hát igen. Upca-upca-cáré.
Undorító. Nincs hozzáfűzni valóm. Most beszélek másról. Biztos feltűnt nektek, hogy Szabina nagyon sok mindent az 1000 forintos csatornatagságdíjhoz köt. Modernkori koldus, ahogy Krisztina mondaná. A nézőit teljesen hülyére veszi, sőt. Most hoztam pár képkockát Szabina koldulásaiból. Nekem semmit. Most is tudod, mennyi levelet kapok, hogy akik írnak nekem, hogy ők nem tudnak még 1000 forintot se, és hogy képzelem? Hogy képzelem? Hát úgy képzelem, hogy az Osváth Zsolti 25 eurót. Telefonról vagyok, úgyhogy minden működik telefonon is, úgyhogy hiába mondják, hogy telefonon nem lehet tagságot venni, ez butaság, lehet venni tagságot is. Megjelennek fotóval a tagok, és ide van írva, ugye nekem ugye nyilván németül támogatni tudsz. Ide rákattintasz, és már rögtön be is jött a PayPal kontóm, itt a linkeknél, ahol tudsz támogatni, ide szintén csak rákattintasz, és már ne iratkozzatok le, és kérlek, fizessétek tovább ezt a tagságot. Hát akkor most valóban itt vagyok és kunyerálok. Senki nem küldött eddig, Alexandrám. Senki. Gyerekek, egy óriási kérésem van felétek. Segítsetek rajtam, mert már nem bírom. Nem bírom. Nem elég, hogy lezárták a YouTube csatornámat, most még megszüntették a tagságot is, egy fillért nem keresek. Úgyhogy mindenkit arra kérek, hogy támogassatok úgy, ahogy tudtok. Az új csatornám a YouTube-on, ott nézzétek a videókat. Az 1000 feliratkozón nem elég, hanem kell 4000 órának lenni, hogy a videómat játszátok. Én most sorba töltögetem fel a régiről az újra, hogy ne a régin van 800 000 órám, és mind elveszett. Most írtam a YouTube-nak, olyat írtam most a YouTube-nak, és olyan szemetek, hogy rohadjanak meg. Mondom, engem tiltatok ki, más megmondom, a pöcsét mutogatja a YouTube-on, azt nem tiltjátok, és mondtam, én velem nem játszanak. Én elmegyek a fogyasztóvédelmihez, meg az európai Gerichtshofhoz. Erre most visszaértek a YouTube-osok, hogy elküldtük a fenyegetést a YouTube-nak a jogi osztály. Mondom, küldd el a fenyegetést. Szégyen. Azokkal a nézőivel így beszél, aki nem ért mindenbe egyet Szabikával. Ez a hülye Tomi gyerek, ez a faszopó buzerátor, hogy AIDS-be dögöljön meg, azt kívánom neki, a szája vízi placcoljon szét. Tudod, drága Szabinám, ez azért nézlek, mert szeretett a csajszó, de sajnos ennyi volt, óriási buta. Nem baj, Rita, húzza kurva anyádba te is, az ilyenekkel nem tudtok már fenyegetni. Te mit csinálnál, baszd meg, te szájba baszott retkes kurva, ha nem fogok félni, akik Nagyjából ennyi volt mára a videó. Ha Szabina most jogilag próbál fenyegetni engem is, most mondom, nem fog sikerülni. A videó a te általad feltöltött videókból áll, és a véleménykinyilvánítás Magyarországon és az egész EU-ban alkotmányos alapjog. Köszönöm, hogy megnéztétek, a veszprémi diktátor voltam. Szevasztok!